Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Egy hétvégi szerelmi jóslás február 28-áig. Itt ez a három kártya mutatja a pénteki nap energiáját. Itt az érmékről van szó és a kehelyről. Az érmék mutatják az anyagiakat, a munkahelyi viszonyokat, az értékeket, a belső értékeket és a reális dolgokat. Ez áll a középpontban. De érzelmekről is szó van, mert ez a fiatal férfi ott lent jobb oldalon átnyújtja ezt az aranykelyhet, ami érzelmekre utal. A felső képen látható egy kislány. A kezében van egy arany érem. Ő úgy gondolja, hogy ez az utolsó, és fél attól, hogy elveszíti. De ha kicsit hátrafele figyelne, akkor észrevenné azt, hogy a másik négy ott van ebben az ablakban. Ez olyan, mint egy templomban. Ennek van egy ilyen isteni kisugárzása is. De nem veszi észre. És ez azt közli velünk a pénteki napon, ne arra figyeljünk oda, ami félelmet vált ki belőlünk, hanem ott van a háttérben a remény. Azon kívül a kép mutatja azt is, hogy félelmek vannak, hogy ezt az utolsó érmét elveszítjük. Itt nem csak pénzügyi dolgokról van szó, hanem valamiről vagy valakiről, aki értékes számotokra. Persze azt is jelentheti, hogy van egy lelki társatok, és ő fél attól, hogy elveszít téged. A második képen ott lent bal oldalon szintén az éremről van szó, ami az anyagiakra utal, a munkahelyre, a biztonság érzetére és értékekre, belső értékekre is. És ez a férfi, ez a lovas férfi ezt a kezébe veszi. De a kártyáknak szimbolikus jelentése van, és kihat ránk, hölgyekre is. Vegyük kezünkbe a dolgokat, ügyeljünk az anyagiakra, arra, hogy előre menjenek az események. De ha a lelkitársról van szó, akkor mutatja azt, hogy te értékes vagy a számára, azt is, hogy ő kezébe veszi a dolgokat, és az álmait szeretné megvalósítani, mert az érméknél reális dolgokról van szó. De amit még észreveszünk ezen a kártyán, hogy ez a ló ugyan előre megy, de olyan lassan, olyan böcögve halad előre, és ez mutatja az ő tartását is, amit így éreztek a párkapcsolat területén. Amit még ez a kép jelenthet, hogy ő téged birtokába akar venni, meg akar tartani. Érzelmekről van szó, ezt mutatja a harmadik kártya, ez a fiatal fiú, ami újdonságokra is utal, hogy nyitottabb lesz, és kimutatja az érzelmeit. És most én is kimutatok valamit, mégpedig megnézzük a szombati napot. Ez a középen látható hármas kombináció utal a szombati napra. A felső képen látható a kettes szám, az utal párkapcsolatra, te és ő, azon kívül mutathat szerződéseket. Ez a férfi tekint egy új irányba. Ami a képen látható, hogy ott előtte alul van a glóbusz, ami földünk, és ő ezen átlát. Nem odafigyel, de azok lennének a reális dolgok, amit itt a földön ő megvalósíthatna, hanem tekint a távolba, a föld felett. És itt az ő hitéről van szó, mert ez itt az isteni hatalom. Ő hisz abban, hogy azt, amit ő tervez, azt meg tudja valósítani. A kezében van ez a bot.
Ez a bot utal a tűz elemére. Neki megvan a bátorsága, az ereje, vagy valami lelkesíti őt. Ő tudna lépni. A tűz eleme aktív, tehát tudna cselekedni, és ahogy a botot tartja, ő kezébe veszi a dolgokat. De mégis várakozik. Várakozik arra, hogy milyen segítség lesz. Nem kívülről, hanem felülről, az égi hatalomból. Mellette van a másik bot. Az téged szimbolizál, mert itt párkapcsolatról van szó. Természetesen, ha munkáról, akkor itt van egy szerződés, és utal a munkahelyre. De azt nem érinti meg ezt a másik botot, holott ott van a közelben, ott van mellette. Ő várakozik, hogy te közölj vele valamit, vagy ha munkahelyi dolgokról van szó, és szerződésről, akkor vár arra, hogy mások jelentkezzenek nála. Ő tudna haladni előre, de nem akar. És most megtekintjük a második képet, ami ott alatta van, és mutat egy királynőt. Ez a királynő uralkodik a levegő eleme felett. Ez utal a könnyűségre és a kommunikációra is. A kard jelent döntéseket. Ez a férfi arra vár, hogy te hozz döntést. Vár egy hírre. Vár arra, hogy te említsd ezt meg, vagy beszélj bizonyos dolgokról, ami mindkettőtöknek fontos. Én a mai napon ezt a kártyát jobban megnéztem, és feltűnt nekem, hogy a királynő koronája nem ékszerekből áll, hanem olyan tövisből. Itt fájdalmakról van szó, és félelmekről is, ami a háttérben is látható és érezhető, ez a mondhatnám szürke felhő. És ez a királynő most azon dolgozik, hogy áttegye magát ezeken a félelmeken és ezeken a fájdalmakon. A korona mutatja a gondolatokat is. Ezek emlékek, fájdalmas emlékek. A megoldást a ruha mutatja. Az arany és ez a lila. Az arany természetesen a nap energiája és kisugárzása, és ez a lila színű ruha utal spirituális dolgokra, gondoljunk a csakrákra. A korona csakra színe. Ennek a királynőnek van itt egy feladata, kicserélni a koronát. Nem ezt a tövisből álló koronát kellene viselnie, hanem egy ékszerekkel, egy aranyjal díszített koronát. De ahhoz, hogy ő ezt megkapja, még kell ezen munkálkodnia, áttenni magát a félelmeken, a fájdalmas emlékeken. A harmadik kártyán szintén a kettes szám látható, ami újra a párkapcsolatra utal, te és ő, esetleg szerződésekre. A megoldás nem kívül van, hanem belül. Ezért csukja be a szemét ez a hölgy. És mi érezhető belülről? A hold energiája. Az utal anyai érzelmekre, utal vágyakra, reményekre és álmokra. És ez az álom megvalósul, ha megvan a hit. A férfi ott felül hisz ebben. De nálunk hölgyeknél más a helyzet. Mi bizonytalanok vagyunk. Lehet, hogy vannak félelmek és rossz emlékek. Álmatlan éjszakák. Ezen át kellene tenni magunkat, és hinni a jövőben, hinni a szerelemben, hinni a munkában, a hivatásban. És most megtekintjük a vasárnapi napot. Itt jobb oldalon
Ezek a kártyák mutatják a vasárnapi nap energiáját. Én a lent lévő, jobb oldalon lévő kártyával kezdeném. Itt látunk egy szerelmes párt. A kelyhek utalnak valódi érzelmekre, és a kettes szám természetesen a párkapcsolatra, te és ő. Itt minden rendben van. A kártya mellett ott van ez a király. Ez mutatja a férfit. Ő biztos a dolgában. Tudja, hogy itt sikere lesz. A felső kártya az bennünket, hölgyeket szimbolizál ennél a kombinációnál. Mi bizonytalanok vagyunk. A nulla szám jelenti a gondolatokat és terveket, de nem a tetteket. Nem merünk lépéseket tenni, mert nem tudjuk, hogy mi várható. Mint ahogy a kép mutatja. Egy lépés előre, lehet, hogy még van talaj a lába alatt, de az is lehet, hogy lezuhan a mélybe. És így érezzük magunkat. A kártyának két jelentése van, és mi, hölgyek, hozzuk a döntéseket. Vagy van ez a könnyűség, és ilyen játékosan kezeljük a dolgokat, és bátran lépéseket teszünk, hogy előre menjen minden. A másik jelentése ennek a kártyának, ha mi elsietjük a dolgokat, és mi leszünk az udvari bohóc, vagy mások kinevetnek bennünket. Így eljátsszuk a dolgokat. Itt kell egy középút. Ne túl sokat, ne túl keveset. A könnyűség, ez a játékos közeledés, de hagyjuk azt, hogy ez a király döntsön. Hogy ő hozzon döntéseket, vagy ő mondja ki, hogy mit akar. Ne ő játszadozzon, hanem mi vegyük kezünkbe a dolgokat. Kicsit játékosan. És ez volt a hétvégi jóslásom. Egy általános jóslás. Viszont megvan arra a lehetőség, hogy kérjetek tőlem egy személyes jóslást, természetesen álnéven. A díjam 3500 forint, asztrológiával kiegészítve 8500. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!